tudom, mindenkinek a fantáziáját érdekli, hogy milyen nem ment ki Bözsi néni, mikor a szegény gyerek kiabált neki a kezében a tyúkkal, vagy a kakassal. Én összeszedtem mindenféle ismeretségemet az FBI-nál, és ráküldtem a titkos embereimet, hogy derítsék ki, mi volt ennek az oka, és találtam pár érdekes és szuper titkos videót. The fucker. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valahogy. And now I'm going to get even.